Mikrofon mögött továbbra is Balogh Feri, és a következőkben egy rendezvényre szeretnénk benneteket invitálni. Alsó-Némedin a Szent István napi ünnepi, hát gyakorlatilag ünnep sorozat lesz, vagy hát egész nagy és tartalmas nap elé néz, aki ide kilátogat. Itt van már velünk a Némedi Csillagok Civil Egyesület részéről a szervező, Csordás Enikő. Nagy szeretettel köszöntelek, szia! Szeretettel köszöntöm a hallgatókat. Hát nyilván az, hogy Szent István napi ünnep, ugye az emberek többsége kenyéráldás és mi egyéb, de egy klisére gondol. Én úgy láttam, legalábbis, ahogy itt megérkeztetek, mert a kedves hallgatóknak elmondjuk, hogy most jó pár percen keresztül erről a rendezvényről, annak részleteiről beszélgetünk. Itt azért kicsit másról van szó. Igyekszünk minél inkább megteremteni a honfoglaláskori, államalapításkori ős magyar hangulatot Alsó-Némediben a víztorony lábához, ami egy játszótér a Hunyadi utca és a Haraszti utca sarkán. Szeretettel várjuk a vendégeket, és be lehet majd öltözni kaftánba, süvegbe. Magyarok viseletét meg lehet nézni, tapogatni, igen, felvenni, akár fotózkodni benne. Így van, hivatásos fotós is lesz erre a célra. Állítunk jurtát, 16 órától lehet nézni, segítkezni a jurtaállításban, kenyeret dagasztunk, illetve kézműves kiállítás lesz, kosárfonó, korongozás lesz, mézes kalácsdíszítés, az ős magyar ékszer, motívumokat magában hordozó ékszerkészítés. Tehát mindenki saját magának készíthet erről a napról emléket az ős magyar kor szellemében. Mindenképp megidézitek a múltat, ez egészen biztos. Ráadásul ezek szerint akkor a Szent István napi ünnep az nálatok egy időutazással párosul. Így van, ezt törekszünk megteremteni, ezt a hangulatot. Kicsit beszéljünk akkor az Egyesületről. Maga az Egyesület akkor egy hagyományőrző egyesület, és ez a fő célkitűzése, ez a fő küldetése? A Némedi Csillagok Civil Egyesület tavaly alakult. Az alsó-némedi és alsó-némedi vonatkozású tehetségek támogatása a célja, tehát nem kifejezetten csak a hagyományőrzés, viszont a Szent István nap alkalmából, illetve a Nyivik Hagyományőrző és IJÁSZ Egyesület 15. jubileuma alkalmából most kifejezetten a hagyományőrzésre tesszük a hangsúlyt. A Nyivikről még mindenképp szó lesz, legalább itt az előzetes beszélgetések alapján fogunk itt díjazni, ha jól emlékszem. Így van. IJÁSZ célba lövő verseny is lesz. 6:30 lehet nevezni, és díjazni fogjuk. Meg szeretnénk találni a legjobban célba lövő amatőr embert. 20-án akkor tehát oda a játszótérre. Még egyszer mondjuk el a helyszínt, várjátok, illetve az időpontot, hogy mikorra várjátok a kedves érdeklődőket. 18-án pénteken 16 órától Alsó-Némediben a víztorony lábához, ez a Hunyadi János és a Haraszti utca sarkán található játszótér. Szent István napi ünnep, de nem 20-án, hanem 18-án. 18-án pénteken. A kedves hallgatók a naptárba, tehát pénteken. És hát a további részletekről majd a kollégák érkeznek, és mindjárt beszélünk. Addig egy kis türelmet a kedves hallgatóktól, neked pedig nagyon szépen köszönöm, hogy ellátogattál hozzánk. Válaszd a